Na hello, hello, sziasztok kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Ha minden jól megy, elvileg most már rendesen hallani engem. Most felraktam az előbb 3 darab mini videót élőben. Megnéztem, hogy, ö, hogy miket állítgatok itt össze-vissza. Előfordulhat, hogy csak túl volt húzva maga a hang, és emiatt volt ez az elmúlt 3 résznek a gerjedése, vagy 5 résznek a gerjedése, ezért kérlek szépen titeket, hogy ne szegje kedvetek az, hogy megnézzétek. Tudom, egy kicsit rossz hallgatni azt a visszhangzó, nem tudom, torzuló hangomat, így se biztos, hogy annyira szép nektek, de rajta vagyok a témán, és az, hogy rendesen beállítsam. Na, térjünk vissza ide a Victory 3 gameplay sorozatunk 18. Részéhez, ahol a török háborún gondolkodok. Na most az elmúlt fél órában a hangot állítgattam, szóval nem tudom, igazából nem döntöttem el, hogy most akkor is szeretnék a törökökkel háborúzni, vagy nem. Meg vannak gyengülve, az tény. Viszont a problémám az, hogy nekem roppantul nincs hadseregem. És az még nagyobb probléma, hogy mondjuk, hogy ha azt mondom, hogy fejlesszük a hadsereget úgy igazán, mondjuk őt azért nem ártana szerintem egy kicsit följebb venni, mert nem fog tudni aztán itt nagy dolgokat véghez vinni. Na, ő 5-ös szinten van, ő 3-ason, teljesen bőven jó. Oké, na, kéne nekem hadsereg. Hadsereg. Jó, az utolsó dalmátot azt megcsináljuk, jó, pörgessük tovább az időt. Közben itt ugye eszkalálódik a német egyesítés miatt a háború. Amúgy nem, amúgy ő belebeszállni? Nem. Nem meggondolom, nincs, de nekem van érdekeltségem, én úgy emlékszem legalábbis. Nézzük csak meg. Ja nem itt van. És akkor mi lenne, hogyha én innen ezt levenném, és mondjuk ide ezt betenném. Na mi van akkor? Na, interestek. Na, nem aktiválódnak? Politikai mozgalmak. Nem. Sajnos nem aktiválódik. Na, itt mi újság van? Reakcionisták. Délvidéken, University. Jó, tudjátok mit legyen? Legyen így. Törökökkel már nagyon le van rontva a kapcsolat, szerintem ez egyelőre bőven elég lesz. Így, amúgy is rivalizálunk velük. Jó, 2 Szicíliával tudom-e még változtatni? Vagy feljebb nyomni még a kapcsolataimat? Nem. Azt nem tudom, bajorokkal tudom, Bulgáriával tudom. Akkor Bulgáriával, miért ne? Miért ne? Egyiptommal miért ne? Jó, egyelőre elég, annyi pontom van, hogy igazából nem tudom hova rakni. De a törökök azok még mindig nagyon kecsegtetőek számomra. Mennek a csaták, törökök visszaverik itt. Milyen hadserege van a törököknek? Ezt úgy tudjátok amúgy megnézni, hogy mondjuk kerestek egy barakkot, és akkor megnézitek, hogy 3 darab Lancer van csak. Nagyon jó. Akkor itt Mobile Arty és Line Infantry. Lancer, igen. Itt nincs is. Itt van. Line Mobile. Line és Mobile. Line és Mobile. Tűha, 36 000. Jó, mindegy, szénbányára rákattantunk. Kurd is sok.
Aha, jó, aktiválódott, itt a háború meg eszkalálódott. Áj, kár érte. Lehet, hogy kellett volna velük valamit csinálni, na mindegy. Ha már oda kiraktam, akkor javítsuk a hollandokkal, a dánokkal, a norvégokkal a kapcsolatot, mert miért ne? És szerintem Amerikával se lenne egy rossz ötlet, viszont ahhoz én nekem le kell vennem megint egy érdekeltséget. És én lehet, hogy leveszem akkor Anatóliáról, és átrakom britekkel milyen viszonyban vagyok? Barátságosba, viszont ők meg a britekkel rivalizálnak. Aha. És a britek hogy állnak hadseregileg? Van nekik. Hát akkor lehet, hogy inkább a britekhez rakom át. Úgy, oké. Na, haladjanak azok a szénbányák, meg kell a széna. Nagy a kereslet rá. Így van. Jó van, el is kezdték rájebb nyomni az árat, és utána jöhet az acél. Nagyon jó. Jó, én szeretem ezt látni, hogy ilyen pozitív vagyunk. Na és mi van a törvényekkel? Ja igen, ezen gondolkodtam, hogy mi lenne, ha iskola nincs. Az nem. Buti az biztos, hogy nem fogjuk most tudni. Bár most már amúgy elgondolkodtam a multikulturalizmuson is, hogy mi lenne, hogyha. Hát még egyelőre még nem tudom, viszont bürokráciából, aha, jó, oké, tudjátok, mint ezt senki nem. Csú. Svájci kommunista mozgalom volt, de demokratikusok maradtak. De jó ég, a franciák betörtek. Azt a mindenségét szétverik a poroszokat. Peter Frost, egy földreformer. Ja, nekünk már van mind a háromból. A radikális movementet supportolja. Amúgy meg Unforce-os vagy Nihil. Ja igen, tehát itt a kolóniát azt én mindig nem értem, hogy miért nem. Vagy csak én nem voltam figyelmes? Na jó, mindegy. Lássuk, haladjunk az idővel. Kimásztunk az államcsődből. Jaj, de örülök ennek. Egy pici kis radikalizáció az van még mindig. Jó. Hát a mágnánsok azok engem nem érdekelnek. És akkor ezek szerint megszűnt a... Ja nem szűnt meg a befektetés, csak nem látom, hogy hol van. Ja, itt vannak. Jó. Vasutat építünk. De jó Isten, építjük a vasutat. Az olaszoknál. A poroszok meg elveszítik a háborút. És ez mit fog takarni? Aha. Hát jó. Hát jó, legyen. Na, te ki vagy? Te egy angol protekcionista vagy. És kihez tartozó? Unforce, nem. Nem, veszélyes. Megint a szerszámüzembe Kárpátalján dolgozni. Hát akkor tudjátok mit? Sajnos ezt fogom választani. Kevesebbet adjon. Jó. Acél. Acéllal kell utána foglalkozni. Kész. Indítsuk be most már tényleg az acélipart, mert úgy Alföldre rakunk egyet, kettőt. Kell az az acél számunkra. Na. Lássuk csak. Ó, a velenceiek javítják velünk a kapcsolatot.
Havasalföldnek a függetlenségi vágya az növekszik. Na, és akkor most mi van? És azt mondják a törökök, még mindig nagyon erősek a törökök. Van még valami jó emberke? Lesztend. Aha. Aha. Ez nem butaság, de amúgy meg egy pillager. Tehát ő ért mind a kettőhöz. Tehát Egressy Kármán milyen ideológiában vagy te? Ludit? Ó. Hát nem tudom, ez valahogy nem tetszik nekem. És a nem létező hajóhadnak egy reformer. Na, a nem létező hajóhadnak viszont akkor adunk. Úgy, kapsz egy 2-es szintet. Majd egyszer, ha eljutunk odáig, akkor lesz hajónk is. Ugye, mit mondtam a legelején? Amint kikötőtök van, építsetek hajókat. Mit csinál a kedves János? Nem csinál hajókat, mert ugye a gazdaságot próbálja talpra állítani folyamatosan. Ájjáj. Mindegy, ez a törvény menjen át. Rivalizációk megszűntek Hollandia-Spanyolország között, Brazília-Hollandia között és Spanyol-Hollandia között. Spanyol-britek rivalizálnak, holland-portugálok rivalizálnak. Na, veletek tudok-e valamit egyezkedni? Még 11 hónapig él a függetlenség garantálása. Jó, egy defenzív paktum? Nem. Trade privilégium. Neki kell állni a hadsereget fejleszteni. Minél előbb, annál jobb. Jó. Jöhet az acélipar. Hát szóljon. Hoppá! Visszaesett. Nézzenek oda. Jó, acélipar, és akkor csináljuk azt, hogy egy katonai shipyardot lehozunk ide, és elkezdünk néhány hajó ezredet is felállítani. Na, akkor csináljuk úgy, hogy rakunk le 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oké. És ebből 20-at. Hogy? Aztán bővítjük a hadsereget, mert én úgy érzem, hogy ezt muszáj lesz meglépnünk. Szóval itt katonáskodjon. Most már 20, itt akkor 10, itt 10. Akkor itt is. Itt meg 1, ez 8, meg 1, ez 9, meg 4, ez 13, 14. Jó, az utolsót azt visszaveszem, úgy. 14. Ja, várjunk csak, nem is, hát ott amúgy még pont forronganak, vagy mi a fene. Nem? Vagy most már megszűnt? Na, végre valahára megszűnt a forrongás. Oké. Akkor... Jó, akkor úgy. Akkor ez 14. És akkor kell nekünk... Árti. 5, 10, 15. És kell nekünk... Szerintem ezzel egy kicsit most megint tökön fogom lőni magam.
És kell nekünk... Na hol vagytok, merre vagytok? Úgy. Egyelőre ennyi. Na lássuk, acélipar. Engine-ra szükség lenne. Anarchizmus ki unlukkolva. Milyen hihetetlen jó módon mondtam én ezt. Building level cap. Jó. Hadászat. Jó, hajókra utána áttérünk. És utána, a szocializmus után... az 15 év, azt nem. Az 28 hónap, ő mit ad? Azt nem kell. Corporate state, igen. Anarchizmus, igen. Na, menj már odébb. Jó. Akkor. Ez is 3 év. Úgy. Hát... Pannacionalizmus. Ezt szeretném utána. Na, szerbek elmigráltak Nebraskába tőlem. Nagyon örülök. Rettentően örülök. Figyelj, skacok, itt nem arról volt szó, hogy ti befejeztétek radikális mozgalom Mialovics Mór. És mit szeretnél? Iskolát. Értem, hogy te iskolát szeretnél. Meddig mehet föl? 80-ig. Poroszokat szétverik. Azt a mindenségét. Török háború még zajlik. Az igen. Jó, életszínvonalunk újra elkezdett növekedni, az írástudásunk az most már kezd helyre rázódni. Jó. Megvan a szocializmus. Akkor amondó vagyok, hogy visszaveszek egy kicsit a pénzeken. Jó. Tudod mit? Engedjük-e? Hogy engedjük-e? Engedjük el. Kolónia. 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 Gyerünk. Hadd szóljon. Jó, az ott úgy 34. Hú, nagyon bízom benne. Bárkinek bármilyen kérdése van amúgy, az nyugodtan tegye fel majd a videók alatt, vagy hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, TikTokon osszátok, itt is osszátok, szóljatok a barátaitoknak. Szóval én minden nemű segítségnek nagyon-nagyon szépen köszönök. Jó, kommentbe várok bármi nemű észrevételt. Írjátok meg nyugodtan, hogy mit gondoltok adott dolgokról, vagy hogy merre kéne menni. Jó, az iparmágnásokat egy kicsit erősítsük meg, mert miért ne? Botmer Kálmán visszavonult. Egy tradicionalista volt, hát annak örülök, de hát természetesen Kéler Kálmán követi elődje szokásait, aminek viszont már annyira nem örülök. Na, kereskedelmi központok. Te ki vagy, mi vagy? Etnonacionalista. Az igen? Elzavarták Badenből. Hermant. Hát, van ilyen. Szicíliába kereskedelmi központok. Kalabriába szén. Jó. Nekiálltunk a hajógyárnak. Elvileg az acélt most elkezdjük majd rendbe vágni mindjárt. Na, mi történik itt? Már fogok veszíteni kis... Jó van, legyen. Te ki vagy? Nem tudom ki voltál, mert eltűntél. Jó.
Oké. Mi lenne, ha az építőszektorból üveg nagyon drága lenne, és az acél is nagyon drága lenne, de mi lenne, hogyha csak részlegesen állnánk át, és mondjuk acélt elkezdenénk használni itt. Na, akkor mi történne? -10. Az üvegnek fölnyomná az árát. Az acél meg nem lenne olyan vészes, csak ugye nincsen üvegiparunk még. Jó, nem baj, acél már van. Hoppala bim bum. Radikális sok. Törökök 4800. Jó. Na hát akkor nekiestünk a hajóhad kiépítésének. Azért hagy szóljon az a gyarmatosítási törvény. Én nagyon szeretnék gyarmatosítani. Jó, szóval vezessétek be nekem, mert muszáj Ó, a britek belekezdtek elég keményen. Jó. És te viszont, te mit csinálsz? Téged hova építelek? A horvát területekre, Navalbéz. Hol van? Itt van. Na szóval. Steam. Menjünk egyből ezzel a technológiával, úgy döntöttem. És 33 000 pluszba vagyunk. Na, befolyásosak lettek a kispolgárság. Na, és jön a következő választás. Konzervatív párt, vagy a patrióta párt. Az oda biztos, hogy nem. Jó, hogy állnak a választások. Csíha. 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 Azért a törvényt bevezetitek? Mindegy, kapjon egy kis momentet. Úgy, köszike. Jó, Adolf Reinhardtot elzavarták Hannoverből, egy földreformer volt, a szakszervezetek csoportjába tartozik. Oké. Sok sikert máshol. 182, 5100. Magyarok 1480 battalion. Jó, ez itt micsoda? Intelligens radikális mozgalom kaphatna egy kis bónuszt. Legyen. Az elvileg lejjebb csökken. Wow. Na, mit szeretnétek, ruszkik? Az, hogy adja befektetési jogokat? Nem. Egy védelmi paktumot köthetnénk. Mit szólsz? 25 évre. Tessék. Nem, nem. És akkor mit tudnék adni? Ha adok nekik... Investment. Na, most meg nem engedi. Akkor nem beszélgetünk. Legyen így. Jó, szerszámgyárat húznak fel az Alföldön. Lációba. Ó, nem baj, lapátoljátok haza a lóvét, tehát nekem nincs vele gondom. Igen, Force. Jó, nem, én arra megyek rá, hogy minél komolyabban legyetek kedvesek bevezetni, mert muszáj egyszerűen. Tehát így
72-ben, amikor már a britek már igencsak durván. De jó ég, megvan a technológia nekik. Oda meg már nem jutunk be. Ott volt ópium. Gáza. Viszont délen még nincs úgy probléma. Jó. Megnyerték újra a katonák. Lássuk, mit hozhatnánk ki ebből. Ha maradunk így, akkor tök jó. Akkor tudjátok mit? Így maradunk. És Görgely maradt a miniszterelnök. Oké. Rivalizálás megszűnt. Vége a háborúnak? Bizony vége. Schwarzburgot elengedték. Mecklenburg. Hannover, ha jól látom, független. Így van. Hát szegény poroszok kikaptak. Nagyon durván elverték őket. Na, most mit szólnál? Most már annyira azért nem. Amíg én garantáljam a te függetlenségedet. Az igen. Ah, van kép. Van kép az arcon. Van kép az arcon. Nézzenek oda. Na, vezessük már be. Jó hajóhadnak nekiálltam. Van már kemény egy hajónk. A toborzásba lehet, hogy nem is így. Nézzük meg innen. Úgy. Oké. Az úgy nagyon jó. Jó ötlet. Igen, nincs még üveggyárunk, elég. Jó, mindegy. Itt a hajókat beállítottuk. Nagyon jó, átment a második szakaszba. Jó, plusz 9-be vagyunk. Horvátoknál ez a törmoly meg már eltűnhetne már végre, mert az agyamra megy. Miért nem csökken? Pörgetem az időt. És nem csökken. Miért nem csökken? Óha. Jó, mindegy. Azért a kórházakat elkezdjük támogatni. Na. Mi újság van itt? Galícia Rodomiria mellé a britek beszálltak. Korrekt. Igen. Igen. Jó, hát itt mi semlegesek leszünk. Mi semlegesek leszünk. És igazából te vagy Slavig. Oké. Itt is semlegesek leszünk, minket ezek nem érdekelnek. A befektetőink nem, hogy a mi országunkat tápolnák, nem, tápolják az olaszokét. Na, bürokrácia. Aj, az ég áldjon meg titeket. Jó, ez még nem vész. Ez még nem olyan mínusz. Építsd már föl. És mivel fog menni az a hajógyár? Már nem emlékszem, mit állítottam be. Ó, vagy hajógyár, itt vagy. Ja, igen, alapból a 2-es szinten fogsz menni. Jó, igazából olyan nagy hiányaink nincsenek, és mégis az életszínvonalunk a stagnál. Érdekes amúgy a dolog. Hoppá. Hoppá, hoppá. Plusz 10.
plusz 8. És úgy, hogy csináljuk a hadiflottát. Na, szavazás fázisába. Úgy. Legyetek kedvesek, minél előbb. Na, én nekem hova kéne menni? Mert a britek itt elkezdtek gyarmatosítani. Ide már nem jutok be. Lehet, hogy az arany miatt le kéne mennem Zorujóban a portugálokkal. Érdekes fejlemények. Most már 9-ek vagyunk amúgy. Így, hogy kezd hajóhadunk lenni. Most már jó lesz. Csak az a baj, hogy technológiában nem vagyunk olyan jók. Na, te ki vagy, mi vagy? Oké, elmentél Montenegróból. Sok sikert. Oké. Ruszkik, valami érdekesség. Albán nemzeti ébredés. Törökök. 186, 5300. 95, 1004. Jó, mindegy, most ráfekszünk itt a hadiparra. Hát végül török háború, hogy lesz-e török háború? Nem lesz török háború. Észak-Erdély, Standard of Living. Nagyon jó. Bosnyák, nemzeti ébredés. Ha a Salföldről elzavartak egy olyan embert, aki amúgy nem feltétlen lenne rossz. Kurifri Gábor, téged el lehet zavarni? Nem, neked át lehetne adni a hatalmat, de biztos, hogy nem. Téged nem lehet elzavarni? Na, még egyszer. Miért nem? Még Guaranteed Liberty van. Vagy nem, hanem 5 éven belül. Jó, oké. Te meg nagyon jó vagy. Az a vallás az ott nekem nagyon tetszik, hogy szét legyen szedve. Mizuhava Salföld. Mi lenne, hogyha én mondjuk támogatnám a függetlenséged? Itt van. Nem? Nem akarják. Ők jól el vannak a törökök alatt. Oké. Poroszok létrehoztak egy power blokkot. És az egészségügyünk a második szintre lépett. Miért kell nekem lőszer? Brak. Ja, jó. Jó. Igazából jó. Hadd szóljon. Fejlesszük fel a hadsereget. Jó. Oké. Megvan a kolóniai törvények. Nagyon jó. Jó, egy biztos. Nagyon gyorsan rendbe vágjuk a bürokráciát. Igazából erre már készülhettem volna előbb is. 1, 2, 3. Horvátországba. Olcsó. Még rakunk egy 5-öt. Úgy. Ezt old meg. És akkor. Menjünk le oda. Na. Lukkal javítja
tartja velünk a kapcsolatot. Oké. Na, gyarmatosítsunk. Ott is. Meg ott is. Na. Hát ez itt kevés. Innen kéne befele menni. Mit szereztünk itt? Csak mindent nem. Jó, papír. Hogy áll a papír? Jó, rosszul. Akkor. Kicsit durogtatjuk itt a gazdaságot. Készítsünk ilyet. Porcelánt. Is. Hát az üveg már így is. Vagy ez. Elvileg jövedelmező lenne. Itt mi újság van? Álljunk át erre. Jó, textilüzem. Az nem kell. Na, mit akartam én megnézni? A papírgyárat. Viszont kéne szulfur. Úgy neki is esünk. Tudom, hiány van. De meg fogják oldani. Hopp, az osztrákoknál a bécsi lázadás. Nálatok kik lennének, mit lennének? Egy anarchista nem tudom minek hívjam. Az. Jaj, nagyon bízom benne, hogy tényleg rendesen hallani engem. Hát sokáig nem fogtok létezni, ahogy látom. Na, franciák. Garantálják a függetlenségünket, hogyha adok nekik befektetési jogokat. És mi lenne, hogyha nem adnék befektetési jogokat? Garantálnál engem 25 évre, és jövök egyet. Köszönöm. Jó, a franciák garantálják a függetlenséget. Oké. Ez egy jó dolog. A franciák nagyon durván belehúztak, és most már a portugálok is beszálltak a buliba. Elég erőteljesen. Ja, én azt hittem, hogy őket legalább lehetne gyarmatosítani. Csak azt nem értem, hogy miért nem. Na mindegy. Valószínűleg azért, mert ők decentralizált, de ők is decentralizált, akkor miért nem lehet? Na jó, mindegy. Mindegy is. Na. Itt is egy kisebb forradalom tört ki. Észak-Németországba. Na, hogy áll a piac? Jó, szulfurból hozunk rá, azzal nincs gond. Azt kéne még csinálni, hogy építünk pár szulfurbárnyát mondjuk. Szicíliába 1, 2, 3, Robagnába is, úgy. Egy kicsit bevásároljuk magunkat az olaszokhoz.
Ja, és akkor a gyarmati törvényeket azt nyomom fölfele. Ahogy az egészségügyet is tolom fölfele. Na, román nemzeti ébredés. Roppantul örülök, hogy megjöttetek. Felébredtetek. Plusz 25, aha. Jó, flotta az már 13. Jó van, képződnek, képződnek. Na, mi történik? Lojalistákat kaphatnánk. Ez legyen. Az igen. Rengeteg lojalistánk lett. Na, politika. Az még nem, az még nem. Azt nem. Na lássuk. Ja igen, az egyházat szerettem volna. Senki nem támogatja, miért nem támogatja? És hogyha... Az igen, Sacred Police. És hogyha... Ugye itt van a szociális háló. Csak arra most nem lesz bürokráciám. Cancel. Parlamentáris. Command Economy. De ezen gondolkodom igazából. Jó lábon lőjük saját magunkat. Mi lenne, hogyha... Tű, már ennyi az idő. Gyorsan szalad az idő, hogyha megy a játék. Na még egy dolgot próbáljunk akkor ki, még mielőtt lezárom ezt a részt, hogy ő neki azt mondom, hogy figyelj, vedd át a vezetését. Na szóval Görgely Artúr ugye a miniszterelnök, és most elvileg megnyílt. Így van. Totál szeparatizmus. Aha. Ateizmus. Vagy totál, vagy freedom. Teljesen szétszedem, vagy ateizmus. Plusz 200 authority-t adna, ami amúgy nem rossz, de viszont a vallásnak a kezéből kivennék mindent. Na tudjátok mit? Megpróbáljuk ezt a törvényt akkor így bevezetni. Na jó van, köszönöm szépen, ennyi voltam mára, nagyon bízom benne tényleg, hogy jó hallatszottam, mindjárt vissza is hallgatom, hogy tényleg jó-e. Remélem tetszett, amit láttatok, és legközelebb is velem tartotok. Aki nem látta az előző részeket, ott van a teljes jelenlegi gameplay list. Nézzétek meg nyugodtan, csekkoljátok, írjatok, hogyha bármi észrevételetek van kommentben, fönn vagyok TikTokon, meg ugye értelemszerűen itt YouTube-on is. Jó, legközelebb nem a napokban leszek majd valamikor, nem feltétlen tudom, hogy mikor, mert ugye munka, család, szóval van dolgom bőven. Ennyi voltam mára, nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok, legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!